könyvsorozatnak, ez itt a második kötete, amit ma bemutatunk. Hogyan indult ez a kezdeményezés? Egy Facebook csoporttal indult ennek a könyvsorozatnak a története. Igazából az volt ezzel a célunk, hogy teremtsünk egy virtuális teret annak, hogy ezeket a történeteket, emlékeket, fényképeket meg tudjuk őrizni, és ebből nőtt ki tulajdonképpen a könyvsorozat, aminek a második köteténél járunk, és helyettes államtitkár úr egy picit mellé lőtt, mert 5 kötet készül még, és ami tulajdonképpen ezen a dián látszik, az a folyamatnak az eleje, meg a vége, de akik a Facebook csoport tagjai, azok tudják, hogy igazából a varázslat az a 2 között történik, és ez tényleg csak nagyon röviden. Ugye az volt az eredeti célunk, hogy emlékeket, emlékmorzsákat, történeteket őrizzünk meg, és ezek tudományterületekhez is kapcsolódnak, és ebben most nem is nagyon fogok belemenni, de ezek a történetek, ezek magukkal hozták a fényképeket, a dokumentumokat, a tárgyi emlékeket, nagyon-nagyon gyönyörű ritkaságokat, és egyébként ebben a sírkövekről készült fotók is benne vannak. És amit szintén tapasztalunk a csoportban, az a hatalmas segítőkészség, tehát csoporttagok segítenek egymásnak kutatni, amerikai tagok küldenek halotti bizonyítványokat. Számos olyan történet van a második kötetben, ami közös kutatás eredménye, tehát nem egy leszármazott egyedül kutatta ki, hanem segítséggel kutatta ki. És tulajdonképpen ebből a 3-ból, tehát a történetekből, a tárgyi emlékekből, fotókból, dokumentumokból és a közös kutatásból állnak össze ezek az élő családi krónikák. És most már a 2 kötetben együtt 106 családi krónikánk van, egy pillanatra visszalépek, itt ugye a kivándorlási hullámok láthatóak a képen, az a nagyon nagy hullám, az ugye a századfordulós hullám, a 2 világháború, első világháború után még volt egy icike-picike hullám, de aztán ugye, ahogy Balázs is említette, jöttek a szigorítások, a második világháború után volt egy nagyobb, őket DPIC-nek, azaz Displaced Person-öknek hívjuk, és egyébként aztán 56 volt még, amikor több tízezer magyar érkezett Amerikába, és utána már tényleg ez inkább elenyésző, és látszik, hogy a történeteknek az eloszlása is nagyon-nagyon hasonlít ehhez a grafikonhoz. A legtöbb történetünk az a nagy kivándorlási hullámhoz kapcsolódik, számos díp is, leszármazott ül itt egyébként ma is közöttünk, 56-os történeteink is vannak, van disszidens történetünk is, bár nagyon-nagyon nyúlfarknyi, és van egy olyan történetünk is, ami egy 92-es Amerikába kitelepülésről szól, tehát fontosnak tartottuk, hogy minden korszak története szerepeljen a könyvben. A kivándorlás témájáról már sokan sokféleképpen írtak. Mi különbözteti meg az Óhazából az Új világból című sorozatot ezektől? Ugye gondolom, hogy többen ismerik itt a jelenlévők között a fantasztikus Memory Project-et, amelyik kb. 10 éve 2 amerikai-magyar leszármazott gyűjti a videótörténeteket, és készít videóinterjúkat DP-kkel, 56-osokkal, valamint van ugye egy nagyon friss könyvsorozat, az Antal Ferenc Ildikó újságíró kötetei, a Magyarnak lenni Amerikába, amely kötetekben az Ildikó interjúkat készít a jelenlegi diaszpóra kiemelkedő személyiségeivel, és vannak még ugye a visszidens kötetek, a 3 kötet, amelyik Magyarországra visszaköltöző volt, vagy hát leszármazottakkal készít interjúkat. Hát ehhez képest, ami a kötetünk más, többek között azért, mert ugye nem csak a magyarul beszélő leszármazottak írnak a kötetünkben, hanem a több amerikai szerzőnk is van, és ezáltal a magyar és az amerikai rálátások a történetre szintén megvannak. Az amerikai és a magyar történelemnek gyakorlatilag az egész spektrumát lefedik a történetek, nem, ugye, hiszen a legkorábbi időkből visszanyúlva vannak történeteink, amelyeket a leszármazottak írnak meg, és a történeteinket maguk a családtagok írják meg, tehát és ilyen módon tehát nem interjú alanyaink vannak, hanem a leszármazottak maguk írják meg a történetet, tehát sokkal aktívabban részt vesznek ebben az egész folyamatban. És nagyon fontosnak tartjuk azt is, hogy a történeteinknek a nagy része nem szuper
iskolázott embereknek az életéről szól, hanem az egyszerű embereknek az élettörténetéről, illetve a családja történetéről. Kivándorlóknak, illetve a visszatérteknek a történeteit is megtalálhatjuk a kötetekben. Hát ennyiben vagyunk mások. Értem. Az angol nyelvű kötetet október közepén mutattátok be az Egyesült Államokban. Merre jártatok, és milyen volt a visszhangja ennek? Október 15-én a New York-i Magyar Házban volt az angol nyelvű kötetnek a bemutatója, ez a baloldali képeken látható. Itt négy szerzőt szólaltattunk meg, és nagyon nagy közönségünk volt ott, és kb. 70 ember jött el, akik teljesen betöltötték a termet, és aztán 2 nappal később a washingtoni Magyar Nagykövetségen volt egy kerekasztal beszélgetés, ahol már 3 szerzőnk beszélt, és itt a jobb oldali képeken látható a beszélgetés maga és a szerzőinkkel együtt készült képek. Azt gondolom, hogy nagyon sikeres eseményeken vagyunk túl.